Jó napot kívánok, Szűcs Sándor vagyok. Rancsó Dezső kollégám megkérdezte, hogy hogy vagyok. Jól. A körülményekhez képest jól vagyok. Van egy állandó napi rend, ami szerint élem napjaimat. Reggelente lemegyek a kutyámmal, Minkával a Városligetbe, a Királydombnál egy nagyot játszunk, másfél-két óra ez legalább. Ez nagyon fontos neki és nekem is, legalább levegőn vagyunk. Utána hetente kétszer-háromszor följövök a Pannonia Szinkron Stúdióba ide a Hűvösvölgyi útra, ahol tényleg minden megfelelő körülmények közt van, és itt a színház megbízásából különböző műveket mondunk fel a hangos könyvnek. Eddig én fölmondtam a Pompom meséit, fölmondtam a La Fontaine válogatott meséket, és ma elkezdtem a Beszterce ostromát Mikszáttól, ami hát azért elég vaskos, de nagyon élvezem ezt a munkát. Egyáltalán élvezem, hogy dolgozhatunk, mert nagyon rossz azért most így színház nélkül. Hiányzik a színház, hiányoznak a kollégák, hiányoznak a nézők. Nagyon sok minden hiányzik most. A mozgás, néha bringára pattanok, meglátogatom a 83 éves édesanyámat, vásárolgatok neki. Hiányzik, hogy nem tudok lejárni a boxterembe edzeni. Hiányzik, hogy nem tudok elmenni pecázni. Minden hiányzik, már olyan jó lenne túl lenni ezen. De azért van tennivennivalóm. Kéne egy kicsit újra a darabbal, írtam egy gyerekdarabot, egy ifjúsági darabot, kicsit még tisztázni kéne. Nagyon érdekes, mert pont arról szól, hogy mindenféle vírusok vannak a Földön, és az emberek már csak szkafanderben mászkálhatnak, és már nem is ismerik azt, hogy megérinteni a másikat, puszit adni a másiknak. De azért a vége minden jóra fordul, úgyhogy abban bízom én is, hogy előbb-utóbb ennek is jóra kell, hogy forduljon a vége, mert így nem maradhatunk. És biztos minden klassz lesz, és túl leszünk rajta, csak bírjuk még ki. És akkor én megragadnám az alkalmat, hogy megkérdezzem kedves Benkő Nóri kollégámat, kolléganőmet, hogy hogy vagy, Nórikám?